Sziasztok! Amióta megvásároltam a Kinki Studio EX M1 Plus erősítőmet, egy dolog zavar vele kapcsolatban, mégpedig az előerősítő fokozatban található műveleti erősítők. Na jó, talán az, hogy zavar nem a megfelelő kifejezés, de mivel a Kinki mérnökei ezeket a műveleti erősítőket foglalatokba építették, felkínálva ezzel az Open Proling lehetőségét, ezért erős szorítást kezdtem érezni tarkótájékon, hogy hát csak ki kellene próbálni, hogy vajon ezeknek az alkatrészeknek a cseréje milyen hatással lehet a hangminőségre. A másik oka, amiért ezt ki szerettem volna próbálni, az az volt, hogy ezeken a műveleti erősítőkön kívül nem igazán van más integrált áramkör a hang útjában, most a hangerőszabályzó IC-t nagyvonalon figyelmen kívül hagyom, de minél több a diszkrét alkatrész, annál jobb lehet a hangminőség, legalábbis az internetet böngészve minduntalan ez a végkövetkeztetés jön velem szembe. Megkerestem tehát a 3 legfelkapottabb diszkrét műveleti erősítő gyártóját, hogy lenne kedvük a kis projektemhez alapanyagot szolgáltatni, és nagy meglepetésemre mindenki azonnal igent mondott, szóval most egy igen részletes dolgozat következik a Burson Audio, a Sparkos Labs és a Staccato Audio műveleti erősítőiről. Szóval a mai videóban összesen 4 szett diszkrét alkatrészekből felépített műveleti erősítőt fogok tesztelni, és ahogy bármikor, amikor erre technikai lehetőségem van, nem kell kizárólag az én szubjektív véleményemre hagyatkoznatok, hanem készítettem néhány tesztfelvételt is ezekkel az opampokkal. Azonban ismét hangsúlyoznom kell, hogy ezeket a felvételeket mindig kezeljétek a helyén, hiszen azok minőségét erősen korlátozhatja a Steinberg Audio interfészen beépített ADC minősége és saját hangkaraktere, valamint az a rendszer is, amin ezeket majd visszahallgatjátok. A felvételeket úgy készítettem, hogy a Steinberg bemenetét a Kinki preamp kimenetére kötöttem rá, tehát praktikusan azt a jelet rögzítettem, ami a hangerőszabályzó IC és a műveleti erősítők után a végfog bemenetére kerül. Ezt talán azért is tartom a lehető legjobb megoldásnak, mert így a lehető legkevesebb alkatrész szól bele a végeredménybe, és talán így jobban meghatározhatóak azok a változások, amelyeket az opampok okoznak. Ennek megfelelően a tesztfájlok, illetve az AB tesztelés lehetőségét megvalósító Audacity projekt fájl linkjét megtalálhatjátok a videóm leírásában. Felhívom a figyelmeteket arra, hogy ezek a felvételek nem reprezentálják a teljes rendszerem hangját, illetve azt, hogy a műveleti erősítők hogyan befolyásolják a teljes átviteli lánc karakterét, csak és kizárólag a Kinki előerősítőjére gyakorolt hatásukat adhatják vissza. Mielőtt tovább mennénk, szükség lesz egy céljegyzetre. Már a korábbi opampokról szóló videómban is említettem, hogy nagyon fontos a házi feladatot elvégezni, mert bár alapvetően nem szokott probléma lenni az opampok cserélgetésével, ha a megfelelő játékszabályokat betartjátok, de azért bizonyos alapvető paraméterekkel nem árt tisztában lenni, és hát jelen esetben egy 1,5 millió forintos erősítőről van szó, így érthető, ha nem szeretnétek felesleges kockázatot vállalni. Én úgy gondolom, hogy már csak azért is hasznos lesz ez a videó, mert a Kinkinek ez az erősítője viszonylag népszerű, így talán kisebb eséllyel fog lyukra futni valaki, aki hasonló tuningban gondolkodik. Az meg különösen megnehezíti az Open Proling szakmai megközelítését, hogy a Kinki számomra teljesen érthetetlen okokból az összes kérdéses műveleti erősítőről lecsiszolta a feliratokat, mintha ezek a néhány dolláros, a polcról levett alkatrészek államtitkot képviselnének. Mintha ez meggátolna bárkit is abban, hogy jól ellopja a szellemi terméküket. Én ezt már akkor sem értettem, amikor ennek az erősítőnek a tesztjét készítettem, és ma sem értem. Az első szett opampot Andrew Sparks küldte még tavaly novemberben. Ebből is látszódik, hogy ez egy több hónapon átívelő projekt volt a számomra. Mindegyik opamban nagyon-nagyon sok órát pakoltam, ismerkedve a hangjukkal és tesztelve a megbízhatóságukat. Sajnos a Sparkos Labs opampjai részben inkompatibilisnek bizonyultak a Kinki Studio EX M1 Plus-szal, amit
Kifejezetten sajnálok, mert Andrew olyan transzparenciával és korrektséggel vezeti a vállalkozását, ami manapság a hifi iparban igen ritka. Ő végig nagyon segítőkész volt, és nem beszélt mellé, valamint némi túlzással szinte ti is meg tudnátok építeni a műveleti erősítőit csupán az általa publikált részletes műszaki leírást felhasználva. A probléma röviden és lebutítva annyi, hogy a Sparkos Labs OpenPack installálása után a Kinki hangerő szabályzójának a tekergetésével a hangfalaimból minden egyes hangerő lépcsőnél egy viszonylag hangos pattanó hangot lehet hallani. A hangerő szabályzó műszaki leírását böngészve kiderült, hogy ezt az IC-t egy meghatározott módon kell konfigurálni, attól függően, hogy bipoláris tranzisztoros vagy J-fetes bemeneti félvezetővel rendelkező műveleti erősítőket használunk-e hozzá. A Kinki esetében valószínűleg J-fetekhez van a hangerő szabályzó konfigurálva, de persze a kapcsolási rajz hiányában ez csak spekuláció. Viszont a másik 3 szett műveleti erősítő J-fetes bemenettel rendelkezik, és hát nem is okoztak a Sparkoshoz hasonló problémákat. Tehát ez ismét egy jó példa arra, hogy azért egy modern és komplex felépítésű erősítőben nem egészen evidencia, hogy az bármilyen opampal megfelelően fog működni. Andrew volt olyan kedves, és küldött egy másik szettet a Sparkos Pro termékcsaládjából is, mert azok olyan áramköri megoldással rendelkeznek, amellyel a műveleti erősítő kevésbé érzékeny a nem megfelelő munkaponti áramra, de sajnos így sem volt szerencsénk. Hangsúlyoznám, ez nem a műveleti erősítő hibája, egyszerűen ezek a cuccok nem kompatibilisek a Kinki dizájnjával. Minden esetre teszt hangfelvételt ezekkel is csináltam, de sajnos ezen túl nem tudtam őket rendesen tesztelni, és kizárólag technikai okokból ehhez az erősítőhöz nem is tudom őket javasolni. Így a továbbiakban a Staccato Audio OSH, illetve a Burson Audio vadonatúj V7 Classic, valamint V7 Vivid opampjai maradtak versenyben. De mielőtt beleugranánk a hangminőség elemzésébe, nézzük meg, hogy hogyan lehet ebben a Kinki erősítőben hozzáférni a műveleti erősítőkhöz. Egyébként meglehetősen egyszerűen mindössze 6 csavart kell eltávolítanunk ehhez. A 2 középsőt az erősítő alján, 2 a hátlapon és 2 a fedlapon egy megfelelő méretű 6 lapfejű csavarhúzó segítségével. A fedlapot óvatosan leemelve már is hozzáférhetünk az erősítő belsejéhez. Érdemes úgy fordítani, hogy a hátlap nézzen felétek, mert így lehet a legkényelmesebben hozzáférni a cserélendő alkatrészekhez. Ezekből összesen 5 darabot találunk az erősítőben, 4 darab egyszeres és 1 darab kettős opampot. Ez utóbbi alapvetően nincs a útjában, hanem az úgynevezett DC szervó része. Beszélgettem erről az alkatrészről a Kinki egyik mérnökével, és ő kifejezetten nem javasolta, hogy ezt az opampot kicseréljük, és a későbbiekben ki is térek rá, hogy mit tapasztaltam ezzel kapcsolatban. A másik 4 single opamp pedig az előerősítő jelútjának a része. Mielőtt eltávolítottam a műveleti erősítőket, egy alkoholos filccel megjelöltem őket 1-től 4-ig, illetve a dual opampot egy D betűvel, hogy véletlenül se tudjam összekeverni őket egymással, és később minden oda mehessen vissza, ahonnan kivettem. Fontos azt is megegyezni, hogy milyen pozícióban van az opampok egyes lába, amelyet vagy egy pöttyel jelölnek a láb mellett, vagy egy U alakú bevágás alapján lehet meghatározni. Ha az erősítő hátlapja van felétek, akkor mind az 5 opamp esetén a jobb alsó kivezetés az egyes láb. Természetesen magukon a diszkrét műveleti erősítőkön is jelölve van az egyes kivezetés. A Sparkos Labs és a Staccato Audio opampokon egy jelölés található a nyáklapon az egyes láb mellett, amíg a Burson Audionál a hűtőbordán van egy U alakú mélyedés kialakítva, amelynek természetesen arra felé kell állnia, amerre az erősítőben lévő foglalaton is megtalálható ez a bemélyedés.
A Kinky ezeket az alkatrészeket egyébként elég szorosan helyezte el egymás mellett, illetve egyéb passzív alkatrészekkel is szorosan körbe vannak véve, ami a rövid jelutak miatt amúgy érthető, de ugyanakkor elég sok fejtörést is okozott nekem. A szokásos IC kiszedő szerszámomnak esélyesen volt, hogy hozzáférjen ezekhez az alkatrészekhez, ezért egy csőrös fogóval improvizáltam. Fontos megjegyeznem, hogy az IC-k lába igen törékeny és könnyen elhajlik, szóval nagyon óvatosan, finom mozdulatokkal és türelmesen kell dolgozni. Az OpenPOK behelyezésénél nem csak az egyes láb megfelelő pozíciójára kell figyelni, de arra is, hogy nehogy zárlatot okozzanak azzal, hogy hozzáérnek a környező alkatrészekhez. A Staccato műveleti erősítői alá összesen egy távtartót kell behelyezni, amíg a Burson Audio alá 3-at. A DC szervót kiszolgáló 2-ös OpenP alá pedig minden esetben elég lesz egy távtartó. Ilyen szempontból egyébként a Sparkos volt a legrosszabb helyzetben, mert ott konkrétan a pokoli tornyot kellett megépíteni távtartókból az alkatrész horizontális tájolása miatt. Gondolom ecsetelnem sem kell, hogy minél több távtartót kell használnunk, annál jobban megnő az átmeneti ellenállás mértéke is, szóval ez nem túl ideális, és akár negatívan is befolyásolhatja a hangminőséget. Amit talán kritikaként fogalmaznék meg ezen a ponton, hogy egyik gyártó sincs igazán felkészülve az ilyen helyzetekre, habár például a Burson Audio forgalmaz egy megfelelőnek tűnő távtartót, de ebben az esetben flexibilis vezetékkel kötnek össze két foglalatot, és én nem szeretném, ha az erősítő házában szabadon vergődnének a tuning műveleti erősítők a többi alkatrész között. Szóval valami okos megoldás kellene a hasonló helyzetekre, amely segítségével az átmeneti ellenállás mértéke is a lehető legkisebb maradhat. A Kinky erősítőjében kétségkívül elég sok hely van, de arra is érdemes odafigyelni, hogy mind a Staccato, mind a Burson opampjai tisztán A-osztályú topológiával rendelkeznek, és ennek megfelelően rendesen melegedni fognak. Nem véletlen, hogy mindkettőre hűtőbordát szereltek. A Staccato esetén például olyan 60-70 Celsius fokot mértem a hűtőborda tetején, ami akár már égési sérülést is okozhat. Persze az emberi bőrrel ellentétben a félvezetők elég sokat kibírnak, de az extrém magas hő hatására a műveleti erősítők bizonyos paraméterei elmászhatnak, tehát csak olyan helyre építsétek be őket, ahol azok megfelelően le tudják adni a felesleges hőt a környezetüknek, és magának az erősítőnek is alapvetően jó szellőzése van. Egyébként a Sparkos Labs opampjai ilyen szempontból kevesebb törődést igényelt, mert azok csak bizonyos teljesítményszintig működnek A-osztályban, és utána pedig A-B osztályra váltanak, ezért kisebb veszteséghő keletkezik, így a rosszabbul szellőző, szűkebb helyekre is bátran be lehet őket építeni. Kezdjük a hangminőség szubjektív elemzését a Staccato Audio megoldásával. Ennél az opampnál, ignorálva a Kinky mérnökének az intelmeit, a DC Servo 2-ös műveleti erősítőjét is lecseréltem. Sajnos itt kisvártatva bebizonyosodott az, hogy hát nem mindig kell okosabbnak lenni a tervező mérnököknél. A Kinkyben nincsenek csatoló kondenzátorok a különböző fokozatok között. A DC Servo áramkör az ilyen topológiával együtt járó problémákat hivatott megoldani, hiszen például továbbra sem lenne kívánatos dolog, ha mondjuk egyenfeszültségű komponense lenne meg a jelútban. Nem tudom, hogy ez minden közvetlen csatolású erősítő sajátossága-e, de be- és kikapcsoláskor hallható egy halk pattanás a hangszórókból, illetve akkor is, amikor lenémítjük az erősítőt. Na most a Staccato Audio opampjaival ennek a pattanásnak a hangereje enyhén felerősödött, viszont amikor a DC Servo Dual opampját is kicseréltem a Staccato Audio megoldására, akkor lényegesen rosszabb lett a helyzet. Aztán az egyik nap egy kis feszültségingadozást tapasztaltam a hálózaton néhány másodpercre, és a hirtelen leeső tápfeszültség hatására pedig random, robbanásszerű hang jött ki a hangfalaimból, ami hát nem olyan jó dolog. Szóval a továbbiakban a Staccato Audio opampjait úgy teszteltem, hogy csak a jelútban található 4 egyszereset cseréltem ki, és a DC Servóba épített alkatrész pedig maradt a gyári. Az előbb említett bekapcsoláskori pattanás talán egy nüansszal még mindig hangosabb, mint a gyári alkatrészekkel, de persze lehet, hogy csak képzelődöm. Minden esetre ebben a konfigurációban semmilyen technikai anomáliát nem észleltem, az erősítő teljesen normálisan működött a továbbiakban.
A Staccato opampjának inkább melegbe húzó karaktere van. Megmondom őszintén, legjobban az Acoustic Energy AS100 MK2-es polc sugárzóimon élveztem a hangját, mert azoknak jól állt ez a fajta lágyan kiemelt mélytartomány, mint az amúgy is sötétebb tónusú Fine Audio F502-es hangfalaimnak. Azoknak talán egy kicsit túl sok is volt a jóból. Természetesen ez a meleg karakter kitart a középtartomány alsó feléig is, de arra talán már nem telepszik túlságosan rá. A közép és a magas tartomány részletessége szerintem nem változott, és a hasonló kiterjedésű színpadot ácsolt a Staccato, mint a gyári Opamp IC-k, ami azt sugallja, hogy a Staccato megoldása hasonló transzparenciával rendelkezik, mint a gyári megközelítés, és igazából csak a zene színhőmérsékletét csavarják enyhén melegebbre. A Staccato műveleti erősítője szerintem egy nagyon jó választás lehet annak, aki enyhén sötétebb tónust szeretne a rendszerében, miközben a részletek és a térbeli leképzés sem látja ennek a kárát. Ha esetleg a rendszeret túl feszes, mert mondjuk egy neutrális erősítővel hajtasz az ízlésednek neutrálisabb hangsugárzót, akkor ezen a feszesebb, katonásabb hangon egy kicsit mindenképpen tudsz lágyítani vele. Ahogyan az már a korábbiakból kiderült, a Burson Audio 2 szett műveleti erősítőt is küldött. A V7 Classic inkább a melegebb, színezettebb hangzásra van optimalizálva, amíg a V7 Vivid pedig a transzparensebb, részletesebb, dinamikusabb és pontosabb prezentációra van hangolva. Ennek megfelelően eltérő kapcsolást és például eltérő kimeneti tranzisztorokat is tartalmaznak ezek az alkatrészek. A V7 Classic valóban veszít egy kicsit a részletekből a gyári opampokhoz vagy a V7 Vividhez képest, és ilyen szempontból talán a Staccato jobb választás, viszont a mély tartománya cserében sokkal kontrolláltabb is marad a Staccatohoz képest. Ilyen téren a V7 Classic valahol a Staccato és a Kinky gyári alkatrészei között van félúton. A V7 Vivid ezekkel ellentétben más stílust képvisel. Feszes, transzparens, részletes. Érdekes, hogy így sem tapasztaltam a térleképzésben sok változást, viszont a prezentáció katonásabb, kontrolláltabb. Nincs semmilyen színezés a mélytartományban, ami a Fine Audio F502-eseimnek igen jól állt, mert ezek a hangsugárzók eleve hajlamosak túlszaturálni a mély hangokat, ha a forrásanyag mély erősre van keverve. Nem véletlenül választottam hozzá a Kinky erősítőjét, hiszen az EX M1 Plus eleve egy transzparensebb, feszesebb erősítő, amely tulajdonságára a V7 Vivid egy kissé még rá is tud licitálni. Ráadásul technikai értelemben is a V7 Vivid lehet a legközelebb a gyári műveleti erősítőkhöz, mert a DC Servo opampját a V7 Vivid Dual műveleti erősítőjére cserélve tökéletes stabilitással működött az erősítő, a korábban említett pattanó hang egyáltalán nem tűnt hangosabbnak annál, amit a gyári alkatrészek használatával tapasztaltam. Így ha mindenképpen állást kell foglalnom, akkor szigorúan technikai értelemben mindenképpen a V7 Vivid nálam a Liebling, és az én rendszeremben, az én ízlésemnek ennek a hangja tetszett a legjobban. De ez persze abszolút szubjektív, ember és rendszerfüggő. Tehát összefoglalva, ha szeretnéd a rendszered hangját egy kissé melegebb tónusúra csavarni, akkor mindenképpen a Staccato Audio műveleti erősítője befutó, ha pedig túl lágynak érzed és egy kicsit több transzparenciára és kontrollra lenne szükséged, akkor mindenképpen a Burson Audio V7 Vivid lesz a nyerő. Ha pedig amire vágysz, az valahol a kettő között van, akkor a V7 Classicot érdemes megfontolni. A Sparkos Labs opampja szerintem valahol a V7 Classic és a V7 Vivid között lehet, de ez persze csak egy megérzés, hiszen mivel technikai értelemben nem volt kompatibilis az erősítőm áramköri dizájnjával, ezért nem is tudtam kellően kiterjedt tesztelést folytatni vele. Ezt a másik 3 szettet viszont szó szerint hónapokig hajtottam. Nagyon érdekes, hogy az én rendszeremen a közép és magas tartományra, illetve a térleképzésre szinte semmilyen hatással nem volt egyik tesztelt műveleti erősítő sem, ami egyébként szerintem egy nagyon jó dolog, főleg ha a végső cél az, hogy a rendszeretek hangja azért minél valósághűbb maradjon, és csak egy kis fűszert adjatok hozzá. Az is érdekes kérdés lehet még, hogy egy sokkal olcsóbb vagy egy sokkal drágább rendszeren vajon markánsabb különbségek jelenhetnek-e meg, de sajnos ezt most nem tudtam tesztelni, de ha a jövőben lehetőségem nyílik rá, akkor természetesen ezekről is beszámolok nektek. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt vagy a csatornám Discord szerverén.
Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. Most már csatornatagságra is lehetőségetek van előfizetni, amely segítségével nem csak rendszeresen támogathatjátok a munkámat, de még bizonyos előnyökhöz is juthattok általa. Nem kell más tennetek, mint a videóm alatt található csatlakozás gombra kattintani, és kiválasztani, hogy havonta mekkora összeggel szeretnétek hozzájárulni a csatornám működéséhez. A kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.